Szia, én Marian vagyok. Kövess be a csatornámat, dobj egy lájkot, és írd meg nekem kommentba, hogy legközelebb mit készítsünk el együtt, közösen. Itt mutatom nektek, hogy milyen a kovász, amikor kivettem a hűtőből feletetés előtt. A feletetés 130 g kovászt, 160 g liszttel és 2 deci langyos vízzel elkeverem csomómentesre, ilyen nokedli az állaga, nokedli sűrűségű. Mikor jól elkeverted, akkor én leszoktam takarni, és egy éjszakára, egy ilyen 20-22 fokos helyre teszem pihenni reggelig, hogy a jó bacik elkezdjenek dolgozni. Reggel sütés előtt, ugye így néz ki a kovász, gyönyörű, teszünk bele 1 kg lisztet, 8 deci langyos vizet, és egy kicsit ezt összedolgozzuk, és én szoktam itt várni egy olyan 30-40 percet, hogy ismét azok a jó bacik tudjanak dolgozni. Itt majd látjátok, hogy milyen szépen összeáll majd a tészta. Itt is fontos, hogy langyos vízzel legyen, és ami még nagyon fontos, hogyha kovásszal dolgozol, a tál, amiben teszed, az jó meleg vízzel ki legyen mosva, ne legyen mosogatószer benne, mert ugye ez megöli akkor a jó bacikat a kovászba, és olyan kézzel nyúlj el hozzá, hogy ne legyen a kezed krémes, és esetleg mosogatószeres, tehát mosd le a kezed mindig meleg vízzel, és akkor tudsz dolgozni a kovásszal. Itt látjátok, hogy milyen nyúlós, vagy ilyen ragadós a tészta állaga. Ha az elején nektek könnyebb egy kicsit keményebb tésztával dolgozni, akkor nyugodtan tettek még egy nagyon pici lisztet hozzá, de mutatni fogom a videóba, hogy ezzel is lehet könnyedén dolgozni. Itt éppen azt látjátok, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy még a kovászt ugye vegyük ki. Én 2 evőkanál kovászt szoktam kivenni, és ezt félretesszük pihenni. Itt már belekevertem ugye az olajat a tésztához, gyönyörűen összedolgozza vele. Fontos azért is kivenni a kovászt, a liszt és a víz bedolgozása után, hogy a legközelebb ugye az lesz, amiből újra fogunk sütni, és az nekünk ugye a hűtőbe eláll. Itt beletettem már a cukrot, nagyon pici cukrot kell tenni hozzá, gyönyörűen összedolgozta a gép, összedagasztotta a gép az olajjal is, itt belekerült most már a só is, és ezt is sokáig nyugodtan hagyjátok a gépen, hogy szépen minél tovább dolgozza össze a gép, tehát akár egy olyan 15-20 perc, vagy fél órát is lehet, hogy szépen minél jobban összedolgozom mindent. Közben előkészítettem a helyét, én egy ilyen kelesztő tálat szoktam olívaolajjal kikenni, abba tesszük majd bele a tésztát pihenni, és közben itt látjátok, hogy a deszkát azt én jól átlisztezem, vagy kilisztezem, mert ide fogjuk ugye kitenni a tésztánkat. Itt is látjátok, hogy milyen lágy, de viszont nagyon könnyű vele így dolgozni. Fontos, hogy látjátok, hogy mennyi lisztet tettem alá, és szépen itt kikapargatjátok, hát ez egy ilyen jó játék. És utána, amikor sikerült minden részt így kiszedegetni, fontos, hogy a kezedet is lisztezd be, és úgy kezdjél dolgozni a tésztával. Nagyon könnyű ezzel a, nem is tudom milyen kanálnak hívjam, de ezzel a kanállal könnyen ki tudod szedni, így a tálból.
mindjárt mutatom nektek, hogy ha be van lisztezve a kezed is, szépen, könnyedén meg tudod hajtogatni, és akkor beletesszük utána, én a kelesztőtába szoktam tenni, pihenni, és egy óra, vagy 2, tényleg mikor, hogy tudsz, de én szeretem egy órán belül újrahajtani, de azt is fogom majd mutatni, hogy. Na itt már látjátok, hogy elkezdem akkor hajtani. Hát egy picikét így áthajtogatjátok, hogy vegye föl a lisztet, és szépen beletesszük a kelesztőtába. És nekem ennek a tálnak van egy teteje, ezt én ráteszem, és akkor megint visszateszitek egy ilyen 20-22 fokos meleg helyre, hogy tudjon pihenni. A hajtogatást azt érdemes egy 2-3-szor megcsinálni, közben ugye pihenjen egy hosszabb időt a tészta, 1 óra, 1,5-2, ahogy alakul, és meg tudod hajtogatni. Itt már közben, amíg pihen a tészta, előkészítjük a sajtot, és utána jöhet, hogyan készül a házi pizzakrém. Egy fejhagymát összevágtam kockára, és egy pici zsíron elkezdtem dinsztelni. Amikor már egy picit üvegesre pirítottam, akkor felöntöttem paradicsomlével, házi paradicsomlével, a legfinomabb, de ha nincs otthon, akkor persze a sűrített paradicsommal is jó. Elkevered, és borssal, és egy pici sóval ízesíted, és jöhetnek a zöld fűszerek utána. Zöld fűszert, amit én szeretek használni a pizzakrémhez, ugye én ezt házilag készítem, de ezt a boltokban is meg tudod kapni. Rozmaring, ez itt őrölt rozmaring volt, amit beletettem egy teáskanállal, és 1 teáskanál oregánót belemorzsoltam még a szószba. Ezt is elkevertem, és ilyenkor egy picit hagytam, mert fontos, hogy a fölösleges víz az szépen mind kirotyogjon, és egyre sűrűbb legyen. Pici cukrot még itt tettem bele, de itt már látjátok, hogy már kezd besűrűsödni a szósz. Mi nem szoktuk turmixolni, de ha szeretnéd, akkor a végén a hagymadarabokkal ugye össze lehet ezt turmixolni, és akkor nem marad benne ez a hagymadarab, de az én gyerekeim ezt így szeretik, és mi ezt így szoktuk hagyni, és látjátok már, hogy egész sűrű lett a szósz, és fontos, hogy hagyjátok pici lángon, addig rotyogni, amíg minden fölösleges víz kijön belőle. Közben mutatom itt nektek, hogy ahogy veszem ki a keresztőtából, és hogyan tudjátok hajtani. Ugye reggel volt a tésztát, hogy elkészítettük, betettük a helyére, a keresztőtába, amikor a gépről ugye leveszed, akkor beteszed ebbe a keresztőbe, 1 órát pihen, egyet hajtogatsz, így, ahogy most mutatom, visszateszed, becsukod a tetejét, visszarakod megint meleg helyre, hogy minél többet tudjon a tészta pihenni, és ezt a hajtogatást 2-3-szor érdemes megcsinálni, még mielőtt ugye a pizza krémet ugye ráteszed, és a legutolsó nyújtás előtt.
Tehát próbáld úgy, hogy a hajtogatások között olyan 1 óra, másfél vagy 2 teljen el. Minél többet pihen a tésztád, annál jobb lesz. Mert minél több baci kerül így bele. Itt már azt látjátok, hogy kinyújtom, de nagyon óvatosan, tehát kézzel húzd ki a tésztádat, hogy a jó buborékokat ne pukkantsd ki. Szépen kihúzod, kinyomkodod a kezeddel, és utána lehet rákenni a kihűlt pizza krémünket, és ha itt szeretnél, akkor lehet rátenni sajtot, ha nem, akkor elég csak ugye a csigák tetejére, de ezt is majd mindjárt mutatom. Itt is fontos, hogy lisztezd be a tenyered, akkor nem fog hozzáragadni a tészta, és nagyon szépen tudod így ellapogatni, elnyújtani, és utána akkor lehet szépen megkenni. Itt bocsánat, a megkenés, a tésztának a megkenése az lemaradt a videóról, de szépen és a segítségével meg tudjátok kenni, és ugye látjátok itt is azért, hogy mindig van a tésztám alatt egy pici liszt, hogy ne ragadjon le, gyönyörűen fel tudjátok tekerni, ha szeretnétek, akkor tudtok tenni itt is a pizzakrém tetejére sajtot, ha nem, akkor elég csak a csigák tetejére. Itt mutatom nektek, hogy hogyan tudjátok felvágni a csigákat, tepsire tegyetek zsírpapírt, és úgy tegyétek szépen rá a csigákat, közben készítsétek elő a sütőt alsó-felső sütés légkeveréssel, melegítsétek elő 190 fokra, és egy 30 percig süssétek a csigákat. Itt közben én ráteszem a sajtot a csigák tetejére, és fontos, hogy sütés előtt egy olyan 30 percet nyugodtan hagyhatjátok itt még pihenni. Itt már a sütés van, itt látszik, hogy nagyon szépen sül, és tadám, itt a kész pizzás csiga.